get drunk. Na hát sziasztok, én Snake vagyok, és hát itt lennék egy újabb videóval, ahol Life Force pirozni fogok, és mellette beszeretném jelenteni azt is, hogy karácsonykor, ha minden igaz, meg lesz a Cségó, úgyhogy várhatóak a Cségóból is videók. És hát lesz videó külön arról is, hogy lehet engem elérni, hogy lehet velem játszani. Remélem szeretnétek velem játszani, mert én is veletek. És én nem fogok kéregetni, de azért ha szeretnétek segíteni azt is, majd videóban majd elmondom azt is, de hát kezdjünk is hozzá, akkor játszunk egy kicsit, és Life Force Speedon is el lehet engem érni, csak ahhoz vagy Skype-on, vagy TSM friend kell lennem. És lehet velem játszani LFS-en is. Remélhetőleg ismeritek egy páron. Mert én ismerek olyanokat, akik nem. Hát ez jó béna volt. Pedig jobb vagyok. És hát ha szeretnétek, modolásról is fogok mutatni, hogy kell modolni. Mondjuk így is úgy is lesz videó belőle. Mert egyre többen játszanak, és nem mindig kelljen beaktiválni a játékot, hogyha szeretné játszani más kocsikkal is. Mert aki ismeri, azt tudja, hogy csak 3 autót kapsz. Kapsz egy Form 1-es BMW-t, kapsz egy alapautót, ez nekem már be van modolva. Ez nekem azért BMW. Azt is megmutatom. Nekem egy E30-as BMW. De mindjárt megmutatom az aláit is. Így néz ki az eleje. Nekem nagyon tetszik. Az egész BMW, így ez van most berakva. De ez a videó nem lesz olyan hosszú, szerintem lassan vége is. Meg kormánnyal játszok, billentyűzettel, észrevettem, hogy nem olyan jó játszani. Pedig nagyon sokáig azzal játszottam. De most már egy 90 fokos kormánnyal játszok, nem újfajta, ilyen régi. Az a baj, hogy még váltó sincs hozzá. Ezt majd valahonnan szerzek. Már ismerősömnek van. Nem ugyanilyen kormány, hanem az nagyobb távot tud tekeredni, mint többet. Nem nagyobb távot. Én hülye. Mindegy, beszélni se tudok. Na de szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, iratkozzatok fel. Ez a videó nem játszásra lett volna, hanem bejelentő videó, csak hogy ne a hátterem legyen, hanem legyen már valami más is, de lassan lesz a vlog is, úgyhogy megláttok. De szerintem Facebookon, aki onnan nézi a videóimat, az szerintem látott is. Na de mindegy, ha tetszett a videó, lájkold, iratkozz fel, és hát ennyi. Sziasztok!